Miniszter úr, parancsolj! Szépen. Kedves polgármester úr, köszönöm szépen, hogy néhány mondatban összefoglalhatom jövetelem célját. Mindenek előtt szeretném megköszönni a lehetőséget a találkozásra. Az igazság az, hogy azért jöttem, hogy megkérdezzem, hogy Komlónak, illetve Policz Józsefnek miben segíthetek, tekintettel arra, hogy polgármester úr Policz Jóska nagyon, nagyon régi jó barátom és nagy tisztelője vagyok annak a komoly munkának, amit polgármesterként és országgyűlési képviselőként végzett, illetve végez. Ugye frakcióvezetője is voltam, és azóta szorosan követem azt a munkát, amit Komlón tulajdonképpen atipikus módon, hiszen egy különleges társadalmi szociológiai adottságokkal rendelkező városban választották meg fideszesként polgármesternek 2010-ben, és azóta is 14 éve vezeti ezt a várost. Emiatt nagy tisztelettel vagyok iránta, és az egy nagyon fontos dolog, hogy mi fideszesek képesek vagyunk egy ilyen társadalmi adottságú városnak is ajánlatot tenni a fejlődése érdekében. Aki visszatekint erre a 14 évre, fejlődés, gyarapodás, és nagyon sok olyan program jellemezte ezt az évtizedet, ami külön a kormány, a Fidesz és a komlóiak együttműködéséről szól. Gondolok arra, hogy külön programokat indítottunk Komlón, kaptak fejlesztéseket, amelyeket mások nem kaptak meg, voltak speciális, dedikált források, amiket ide juttattunk. Persze nem azért hívott Jóska, hogy a múltról beszéljünk, hanem a jelen adósságait törleszteni hívott, és persze a jövőről is kell beszélnünk. Itt szóba került néhány nagyon fontos ügy. Az egyik ilyen ügy, van egy terv arra vonatkozóan, hogy hogyan építjük újra, illetve fejezzük be annak a sporttelepnek a megvalósítását, ami a komlói sportközpontot jelenti, ami részben sport, szabadidőeltöltés, részben szállás, ami olcsóbb szállás, munkás szállás és természetesen jó szállás is, tehát részben turizmus, részben gazdaság, részben pedig sportközpont. Itt már történtek beruházások. Ezért most értettem meg, hogy személyesen részben elmagyarázta, térképeken megmutogatta, hogy milyen beruházás az, amelyet én függesztettem föl, valójában nekem kellett a döntést meghozni, hogy a tervek megvalósítása után megálljunk. 6 milliárd forintról beszélünk. Én azt ígértem a Jóskának, és azt ígérhetem a komlóriaknak a helyi sajtó közreműködésével és segítségével, hogy kiárom ezt a forrást neki, és amennyiben megmarad az együttműködés közöttünk, akkor ezt a 6 milliárdot el fogjuk itt költeni ennek a sportközpontnak a befejezésére, mert ugye a lényeg az, hogy nem maradhat torzó, és amit elkezdtünk, azt szeretnénk befejezni itt is, és mindenhol az országban, Szekszárdban is egy olyan uszodánál jártam, amit elkezdtünk, és most be kell fejeznünk, mert az is félbe maradt beruházás volt. Ez volt az egyik dolog. A másik hívott közlekedési miniszterként is a polgármester úr, mert a MÁV-nak a város kellős közepén hatalmas területei vannak, amelyeket részben nem használ, vagy amit használ, az pedig rosszul használja. Nagyon régi terve a polgármesterüknek itt Komlón, már 2011-ben ezért lobbizott nálam, hogy valahogy a belvárosi vasúti forgalmat meg kell szüntetni. Most ugye teherforgalom érinti, ami sokkal rosszabb a lakosság terhelése szempontjából, az elviselhetőség szempontjából, mint a személyforgalom. Azért hívott, hogy azt a közlekedési miniszternél kilobbizza és lelobbizza, hogy szabadítsa föl a MÁV ezt a területet, vigye kiebb a vasutat a belvárosból, és ezeket a telkeket adjuk át, amin ő egy városfejlesztést, gazdaságfejlesztést tud végrehajtani. Az igazság az, hogy mikor idejöttünk Hoppá Péterrel, menet közben ezt megnéztem, valóban nem idevaló a vasút a 21. században. Volt oka Komló fejlesztésének, fölépítésének, megépítésének idején, hogy ez a vasúti pálya ide került, azonban megváltozott a világ, és ehhez igazodnunk kell. Ezt nem csak hogy megvizsgálom, hanem abszolút támogatom is a komlóiak érdekében, hogy olyan lépések történjenek, amelyek a vasúti és a városi együttműködést tudják erősíteni. Ebben a telek nyilván óriási értéket képvisel, és ez Komlóvárost, illetve a komlói adófizető polgárokat illetheti. Harmadrészről pedig nyilvánvaló az a jövetelem célja, hogy arra biztassak és kérjek mindenkit, hogy az elmúlt időszak tanulságai alapján ismét Policz Józsefre szavazzanak. Ennek két oka van. Nagyon nehéz körülmények között az elmúlt 14 évben helytállt, mint városvezető. Először egy nagyon lerobbant várost kellett talpra állítani, amikor ez pedig már kezdett jól menni, aztán jött a Covid és a háború, ami nyilván ezt a folyamatot megakadályozhatta, vagy megakaszthatta. És aztán van itt egy másik körülmény is, 2019-ben egy érdekes dolog történt, amit én jól ismerek, hiszen 2002-ben, amikor 27 évesen polgármester lettem, hasonló cipőben jártam, a város polgárai úgy döntöttek, hogy ő marad a polgármester egy nagyon szoros választási eredményként, és hozzárendeltek a polgármesterhez egy ellenzéki, a balosok által vezetett képviselőtestületet. Magyarul a baloldal megkapta a lehetőséget, hogy Komlónak segítsen, nem mentek semmire se, mert hát Budapestről nézve piszlicsáré kistérő vitákba sülyeztették a komlói életet, ami egy nagy hiba volt, nem hagyták a polgármestert dolgozni. Szóval a komlói baloldali ellenzék megkapta a lehetőséget
hogy valamit csináljon, de nem tudott semmit se csinálni, csak azt tudta megpróbálni, hogy a polgármester munkáját megakadályozza, ami egy nagy hülyeség volt Komló szempontjából, mert így csak Komló veszítette ezzel az 5 évvel. Én szeretném arra kérni tisztelettel a komlóiakat, jobb és baloldalasokat egyaránt, hogy szavazzanak Polics Józsefre, hiszen ő képes a várost egyesíteni, és ő mindenkinek a polgármestere, nem jobb és baloldalban gondolkodik, hanem Komlóban gondolkodik, és vonják le azt a tanulságot szerintem a helyiek, hogy megadták a baloldalnak a lehetőséget, megadták a balosoknak a lehetőséget, azok nem tudtak vele élni, ez az igazság, leszerepeltek tulajdonképpen, így aztán jól teszik, hogyha a körzetekben a Fidesz jelöltjeit támogatják, és a többséget is biztosítják. Tehát a célom, a jövetelem az, hogy kicsit mozgósítsam a választókat, támogassam polgármester barátomat, és a MÁV, illetve a sportpálya ügyében pedig előrelépést tegyünk. 6 milliárdos sportközpont fejlesztés és a MÁV területeknek a tehermentesítése, felszabadítása és a MÁV telkek átadása. Csináltunk ilyet már máskor is, és máskor is az országban, tehát nem lehetetlen vállalkozásról beszélünk, és a MÁV szempontjából nem egy hatalmas összegről.